Krisztus föltámadása, ez nem egy tömeges tapasztalat. Krisztus föltámadása, ez személyes tapasztalat. A mai evangéliumban is halljuk, hogy a két tanítvány, amelyik odafut a sírhoz, látják, hogy üres, de az egyik közöttük látta a leplet és a kendőt, amely Jézus fejét takarta, és ez a lepel külön feküdt összehajtva egy helyen. Mit jelent az, hogy a lepel, amelyik az arcát takarta Jézusnak, külön feküdt? Miért írja be az evangélista, hogy ott külön feküdt a lepel? Miért fontos ez? Miért fontos ez? Nektek ez fontos, hogy külön volt a lepel. De neki fontos, mert ő ott volt, ő látta ezt a leplet Jézus arcán. Ő elmeséli. Sőt, mondta az egyik atya egyszer egy prédikáción azt, hogy úgy rakta össze a leplet, ahogy Mária megtanította Jézust összerakni a leplet. Csak Jézus tudta úgy összerakni a leplet. Ez egy apróság. Mi nem is figyelünk fel arra, hogy oda van írva, hogy ott feküdt a lepel, és össze volt rakva. És ezért a hit Jézus föltámadásában ez nem egy tömeges tapasztalat. Ez egy személyes találkozás a föltámadt Jézussal. Tudjátok, lehetne mostan itten a templomban Krisztus föltámad, és tényleg az egy valóban föltámad, Krisztus föltámad, valóban föltámad, és akkor tömegesen így kimondani, de kimész a templomból, és megint visszajön a csüggedtség, az idegesség, a nyugtalanság, a félelem. És hol van akkor a föltámadt Krisztus? Hát most mondtuk, ki énekeltük, halleluja, Krisztus föltámadt. És talán hazatérsz, és megint üres. A szoba, a ház, szomorúság, nehézség. És hol van akkor a föltámadt Krisztus? Hogyha találkoztál a föltámadt Krisztussal, akkor el tudod mesélni, hogy hogy volt, hogy mi volt, hogy hogyan volt. El tudod mesélni ezt a történetet. Sőt, ez nem egy találkozás. Egyszer egy évben, ismeritek ezt a viccet, jön az ember a templomba, a húsvéti kosárról, és mindig a föltámadt Krisztussal találkozik, de egyszer egy évben. Ahányszor elmegy, annyiszor hallja, hogy Krisztus föltámad. Ez nem egyszer egy évben találkozik, nem egyszer az életében találkozik. Nem 2000 évvel ezelőtt történt meg Jézus föltámadása. Ez nem egy találkozás. Ez sok találkozás. Érdekes, felfigyeltem arra, ugye, amit a Pál apostol mond a korintusiakhoz, megpróbálom megtalálni, azt mondja, hogy az életünk el van rejtve Krisztusban. Hiszen meghaltatok, és életetek Krisztussal az Istenben van elrejtve. Amikor azonban Krisztus, a mi életünk újra megjelenik, vele együtt ti is megjelentek a dicsőségben. Az életetek Krisztussal az Istenben van elrejtve.
Ez egy olyan titok, hogyan találkozok én a föltámadt Krisztussal, hogy lehetséges, hogy a többi ember nem is látja. Ezt csak én tudom, hogyan találkoztam a feltámadt Krisztussal. Mikor történt az, amikor én így megtapasztaltam, ez az Úr volt. Fogjuk 40 napon át hallgatni az evangéliumokat, a tanítást, föltámadt Jézussal való találkozásokat, és emlékeztek arra, amikor két tanítvány, fogjuk ezt hallani, csüggetten mennek Emmausba, és találkoznak Jézussal, és teli van a szemük szomorúsággal, teli van a szívük fájdalommal, és megjelenik mellettük a föltámadt Krisztus, és nem látják. Nem látják. Nem látják a föltámadt Krisztust. De ő ott megy mellettük, és egyszer csak kihallgatja őket, elkezd hozzájuk beszélni. Velük van, és megnyílik a szemük. Hé, ez Krisztus. És eltűnik. Eltűnik. Sokan köztetek voltak ezen a hosszú liturgián, amíg kezdődött az utolsó vacsora liturgiával, csütörtökön, pénteken, szombaton, az éjszakai liturgia, a mai liturgia, ugye ez egy ilyen mély és hosszú ima, 3-4 napon át, sőt, 40 napig készültünk erre a nagybőt által. És lehetséges, hogy gyakran, valamelyik pillanatban, percben érezted, hogy mennyire mélyen megjelenik neked a föltámadt Krisztus. Nem is tudod megnevezni, hogy ez ő volt, de valahol ott érzed a szívedben. És ez csak ő lehet. Csak ő érint meg így. Ez az ő jelenléte. Illetve a föltámadt Jézussal ez nem egy találkozás, ez sok találkozás. Sok tapasztalat. Amely egy együttléthez kell, hogy vezessen minket. Hogy Krisztusban vagyok. Tegnap, ma is sokakat üdvözlünk, köszöntünk, Krisztus föltámad. Mondom, tudom, 30 évvel ezelőtt tapasztaltam a találkozásomat vele. Ez volt egy ilyen nagyon fontos esemény az életemben, amikor én már, mint felnőtt, fiatal ember, találkoztam a föltámadt Krisztussal, amikor megéreztem, meg tudtam érinteni, ő megérintett engemet, illetve én megnyitottam a szívemet az ő jelenlétére, és azótától azt mondtam, föltámadt Krisztus, én veled akarok élni, lenni. Így kerültem ide, nem akartam püspök lenni meg. Én találkoztam a föltámadt Krisztussal, és utána mentem. És ma is azért vagyok itten, mert a föltámadt Krisztus keresem. Nem egyszer eljövök a Szent Misére, és van egy olyan érzésem, hogy valahogy hiányzik Jézus a templomban. Sok ember van, énekelünk valamit, valamit olvasnak, de nem tapasztalom a jelenlétét. Nem tapasztalom. Miért? Kérdezem magamat, miért? Én vagyok bezárva, vagy a többiek zártak, azért jöttek, mert kell. Mi történik? Hol vagy föltámadt Jézus? Miért nem tapasztalok tégedet itt a templomban? Mi történik? És egyszer csak valamelyik pillanatban, valamelyik énekbe, prédikáció alatt, vagy aztán a további imába, a közös mi atyánkba, hogy valamelyik allelujába, amikor kezdem érezni és hallani, bekapcsolódtak az emberek, megnyitották a szívüket a Szentlélekre,
itt van, megint itt van Jézus, a föltámadt Jézus köztünk van. Alleluja! Megvan az a pillanat, amikor meg tudjuk nevezni, hogy most volt, most jelent meg, most érintett meg engemet. Ha a föltámadt Krisztus Jézus köztünk van, akkor ő valamilyen szinten, személyesen neked jelenik meg. Személyesen neked jelenik meg. És mondok egy ilyen vicces eseményt. Egy mise után bejön egy férfi a szekrestyébe, és mondja a papnak, hogy Atyám, úgy megérintett engemet a prédikáció alatt a Jóisten, hogy döntöttem, hogy meg kell gyónnom a bűneimet, nem tudom tovább vinni ezt a terhet, kérem, segítse nekem ebben. Na és az atya olyan örömesen, gőgösen kérdezi, és melyik szó, mi volt az, ami úgy megérintett tégedet a prédikációban? Atya, amikor kivette azt a fehér zsebkendőt, és kifújta a taknyát, én úgy éreztem magamat, mint az a fehér zsebkendő teli takonnyal a bűneimmel, és úgy döntöttem, hogy meg kell gyónnom bűneimet. Hát az atya elmosolyogott, azt gondolta, hogy mindjárt fogja mondani, atya úgy prédikált, hogy én meg akartam térni. Nem tudjuk, hogy hogyan érít meg minket a Jóisten. Ugye ez lesz egy érzelmi érzés, én például nagyon gyakran én érzem Jézus jelenlétét. Én meg tudom tapasztalni egy találkozásba, egy beszélgetésbe, egy összejövetelbe, hogy nyitottak-e vagyunk Jézusra, vagy nem. Jézus mondja, ahol ketten vagy hárman összejöttek az ő nevében, ő jelen van. Ő jelen van. Én meg tudom érezni a jelenlétét. Hogyha ott az ember az igazságot keresi, a tisztaságot, nyitott, elfogadó, nem elítélő, nem sunyi, nem képmutató, akkor meg kell, hogy tapasztaljuk Jézus jelenlétét. Akkor meg tudjuk nevezni. Lehet, hogy az ember megszokta az olyan életet, hogy fél nyitott lenni, igazmondó, hogy kombinál, levicceli a dolgokat, nem akarja megnyitni a szívét a találkozásra, akkor nem tudja megtapasztalni a jelenlétet. Azért az egész Szent Mise úgy van fölépítve, hogy bánjuk meg bűneinket, nyissuk ki a szívünket az ő jelenlétére, hallgassuk meg a szavát. Azért én, amikor prédikálok, én a tapasztalatomat osztom meg veleteknek. Mert ez adja megérezni, hogy Jézus él. Nem volt valamikor, és valaki írt róla valamit, hanem ő most is köztünk van. És mindegy, lehetséges, ugyanazt az evangéliumot halljuk, vagy én ismételem ugyanazt a prédikációt, de hogyha én megosztom ugyanarról veletek a tapasztalatomat, és most megnyitom a szívemet, hogy így vezet a Szentlélek, akkor megérintjük Jézust, akkor megtapasztaljuk a jelenlétét. De hogyha csak mondjuk a betanult frázisokat, hogy Krisztus föltámadt, valóban föltámadt, mentem, jöttem, de nem élem át, akkor nem tapasztaljuk a jelenlétét. Pedig ez nagyon nehéz élet, hogyha nem tapasztaljuk a Jézus feltámadásának a jelenlétét. Főleg ebben a háború időben, kedves testvérek, Jézus már legyőzte a halált, az ördögöt és a bűnt. Mi már az ő győzelmében élünk. Hogyha elmélyülünk az ő világosságába, győzelmébe,
nem fogunk félni a jövőtől. Nem fogjuk várni, hogy majd, amikor bevégződik a háború, majd elkezdünk élni. Nem majd, most. Most. Most adta meg nekünk Jézus az erejét, a föltámadt jelenlétét. Most kell élnünk, és örülnünk, és megosztani ezt az örömöt egymással, hogy ne félj, Krisztus föltámadt, ne félj, fogadd be őtet. Hogyan? Keresd. Keresd őtet. Keresd. Menj oda, ahol ott van. Menj el a szentmisére, menj el a hétköznapi szentmisére, menj gyakran gyónni, menj áldozni, keresd a föltámadt, ő köztünk van. A föltámadt Krisztus, ő köztünk van. Kedves testvérek, a mai nap folyamán próbáld elmesélni valakinek, hogy hogyan tapasztaltad ma, vagy az utóbbi napokba a föltámadt Jézusnak a jelenlétét, hogyan érített meg tégedet személyesen. Osztozzál meg valakivel. Kérd a Szent Lelket, hogy adjon neked bátorságot, és mutassa meg azt a pillanatot, azt az ember, amikor megosztozol avval a testvérrel, avval a másik emberrel, vagy leírod magadnak, mint Szent János evangélista leírta az evangéliumban, hogy hogyan találkozott először, illetve hit, illetve a Szentlélek megérintette őtet, amikor még feltámadt Jézus nem látta, de látta a lepleket, és ott a kendőt, amely Jézus fejét takarta, és az a kendő nem volt együtt a leplekkel, hanem külön feküdt, összehajtva egy helyen. Nevezd meg! Örökítsd meg ezt a tapasztalatot. Ebben a húsvéti időszakban, amelyben most belemélyülünk, kérem a Szent Lelket, hogy minél gyakrabban meg tudjuk tapasztalni a föltámadtnak a jelenlétét, és hogy ebben az erőben, ebben a győzelmes világosságban éljük, és másoknak is segítsünk találkozni vele. Amen.